Sziasztok srácok, én Manusz vagyok, és ez az új sorozatot akarok kezdeni ezzel a videóval, amikor körbejárunk nagyon szép természetet, erdők, fák, dombok, ilyenek, tudjátok, csak a szokásos. Szóval induljunk is! A mai napon Sukorót fogjuk bejárni. A Sukoró az tele van ilyen gyönyörű szép hegyekkel, meg minden, és nagyon szép, én is szeretem, sokat járok ide. Mi? Futás! Nos, ez te vagy! Testvér, megőrült! Ne! Nem teheted!